Sok szeretettel köszöntelek benneteket ezen a kis videómban, mert most egy olyan különleges témát hoztam nektek, illetve 3 különleges témát, amit 3 festményemen keresztül próbálok nektek szemléletesen, a magam módján bemutatni. Nem műelemzés lesz, hanem annál izgalmasabb, érdekesebb témákat hoztam nektek. Az első festmény, amit mögöttem van, de felveszem, hogy jobban lehessen látni, nem más, itt talán látjátok, és nem csillan be olyan nagyon, mint Bűborka, a fehér mágia tudója. Tehát egy gyönyörű boszorka, tulajdonképpen egy ősi papnő látható, és mellette a cicája, a kellékei, az ametiszt nyaklánc, ametiszt karkötő, a rózsák, a tudás szimbólumai, és Bűborka, ő egy bűbájos fehér mágusnő, és hogy mit is hordoz magában a festmény energiája. Most Bűborka, azért hívtam így, hogy Bűborka, mert hogy a bűbáj szóból indultam ki. A magyar olyan gyönyörűen, értelmezően beszél, a bű szó, szoktuk mondani, hogy valaki bűvkörébe kerülünk, megbűvöli a másikat, vagyis mágiával él, képességgel bír, és ez a mágikus tudás, ez a báj, az, ami szelídséget ad, tehát bűbájos, vagyis szelíden hat, mágikus képességével a másikra, gyógyítólag teszi ezt. Bűborka, a fehér mágia tudója, tulajdonképpen egy itt maradt, letűnt kornak a hívvivője, szószólója, abban az időben, amikor még boszorkák, sőt, még régebben még papnők éltek a földön, akik egységbe teremtették az emberiséget, és ez egy olyan mély női tudást hordoztak magukban, gyógyítók voltak, bábák, fűszerhez, a növényekhez, a természet ritmusához, a szellem tudásához, a halálhoz, az élethez, az újjászületéshez értettek. Mindent megtestesítettek, amit a női minőség valaha magába foglalt és képviselt. Ma is jelen van ez a tudás, csak ma már nagyon halványan, hiszen torzították rá, azokat a rétegeket hordták rá, melyek aztán tulajdonképpen elhomályosítják, elfedik előlünk a valódi arcát, jelentését, mert hogy mire is gondolok. Valamikor régen ezek a papnők élő eleven kapcsolattal voltak földanyával, a földdel, mert hogy a női lélek könnyebben tud kapcsolódni a föld minőségével, mivel a föld nőnemű bolygó. A magyar nyelv is azt mondja, hogy anyaföld. És a földanyánkkal, amikor felvették a kapcsolatot, akkor különböző rituális szertartásokat végeztek a papnőink, a boszorkák is. Nagyon fontos volt figyelni a föld ciklusaira, a ritmusára, a tavasz megújuló erejére, a tél megtartó némasságára, csendjére, az ősznek az elmúló pillanatainak a várakozására és a nyár kirobbanó meleg, perzselő, éltető, teremtő energiájára. Ezekben a teremtő, mágikus tulajdonképpen szertartásokban a nők voltak azok, akik nagyon erősen részt tudtak venni pont a földdel való konkrét, belsőséges, mély kapcsolatuk révén. A papnők, a boszorkák, a női erők kontrollálhatónak gondolták ezt a férfiak, aztán rájöttek, hogy mivel a világunk elkezdett süllyedni, elkezdett az anyag felé módosulni, és egyre mélyebb rétegbe kerültünk le az anyagba, már nem voltak ott a szférák, nem volt ott a közvetlen kapcsolat a teremtő erőkkel, így egyre jobban haladtunk a női társadalmakból kifele a férfi társadalom felé, ami technokrata szemléletű volt. Ez a mai világban nagyon szépen meg is látszik, hogy mifelé haladtunk, hogy szinte elvágódtunk a természettől, földanyától. És azt gondolták, hogy a női erő az kontrollálható, most nem lehetett kontrollálni, hát tűzzel vassal írtották ezt a minőséget, és
bűborkán a képen ott van rajta a fekete cica, a macska, aki egy nagyon különleges élőlény. Én nem is tekintem őt állatnak. Én egy olyan lénynek tartom, akinek hihetetlen nagy képességi adottságai vannak. Bastet, egyiptomi istennő volt az, macska fejjel szokták ábrázolni. A termékenység a női védelmező őserő istennője, aki ide küldte a földre a macskát, azért, hogy vigyázzon, őrizze a női minőséget, az embereket, és gyógyítsa őket. Sokan bántották a macskákat, és vannak még helyek, ahol megteszik, bár most már szerencsére egyre többen szeretik, és ahogy most mondom, ezt látom kint az ablakon, hogy épp egy gyönyörű cica mászkálott a fa alatt. Tehát, hogy igazából a cicákat bántották, mert hogy a mágusokkal, a mágusnőkkel és azokkal a papnőkkel voltak, akik a természet ritmusával még éltek, egy szimbiózisban voltak. Kellett nekik a macska, mert a cica az képes volt arra, hogy a negatív entitásokat és energiákat távol tartsa. Ő egyből érezte, ha valaki nem őszinte, ha hazudik, ha jön egy negatív szellemi entitás, akkor a macska energiája azt eltávol tartotta, ellökte, és igen, mondják, hogy a cica a negatív erőterű helyekre fekszik, ott alszik, és ezért megvádolták, hogy ő akkor gonosz, mert hogy azt szereti. Nem, a cica azért fekszik oda, mert érzi, és az ő energiája képes elnyelni azt a negatív rezgést, ami károsan hat az ott lakóknak az életterére. Tehát a macska kifejezetten hasznos, és jó, hogy oda fekszik, ahova fekszik. Mert ott védelmezi a szeretteit, azokat, akik etetik, itatják, akik szeretik, akik kényeztetik azt az édes kis arcát. Én nagyon szerettem, nekem volt egy gyönyörű szép cicám, Macsamocsónak hívták, nagyon oda voltam érte, nagyon megsirattam, és a mai napig hiányzik, amikor rágondolok, hogy mennyire szerettem én azt a cicát. Egyek voltunk mi, ketten. Észrevehető egyébként nagyon érdekes az emberek viszonyulása a macskához. Azok, akik elutasítják, és nem szeretik annyira a macskát, az azért van, mert tudat alatt érzik a kapcsolódás minőségét, vagyis, hogy a macska ő tulajdonképpen dolgozik rajtuk, és a anyagias szemléletét, a mélységeit megnyitja, és feljebb, magasabb rezgés felé áramoltatja, vagyis aki elutasítja magát, önmagának azt a részét utasítja el, ami fejlődni akar, ami a spiritualitás felé, vagyis inkább úgy nevezném, nem is jó szó ez erre, hogy a természettel való magasabb összhang és a magasabb tartományok megnyílása felé vinni a lelket, vagyis a fejlődés útján, a lélek kiteljesedése felé viszi ez a pozitív energia, amit a macska kibocsát magából, az emberi lelket. És aki megkedvel egy macskát, befogadja, az egy hihetetlen sorsfordító történet, mert onnantól kezdve az a macska fog rá hatni. Érvényesül a macskának a különleges képessége, a negatív energiákat az az ember például jobban fogja érezni, vagy megnyílik önmaga és mások felé mélyebben. A kapcsolatai minőségi szintet fognak ugrani, és a macska által bizony függetlenebb lesz, erősebb, és a világ, a föld felé befogadóbb, mint olyan lélek. Tehát igazából bűborkáról ezt szerettem volna elmesélni, és már az előbb céloztam a rítusokra, a különleges mágikus dolgokra. Mögöttem látható egy festmény. A húsvét, a vörös arany ideje. Ezen a festményen láthatjátok a tulipánokat, a tulipán kelyhét, mint formát, misztikus formát, és a pirosra festett tojásokat, mert hogy ez nagyon különleges történet és téma. Én imádtam gyerekkoromban, édesanyám kertjében ott pompázottam millió szép tulipán, a piros és a sárga. Tudjátok, régen még az volt, nem voltak ilyen círmos, rózsaszínű, mindenféle színű tulipánok, hanem a piros és a sárga kelyhű tulipánokat imádtam. Mai napig is azokat szeretem, és hogy miért festették régen oly sokszor a templomok falára is, vagy emlékeztek, hogy régen voltak nagyanyáink idejében ezek a gyönyörű, szép ládikák, tulipános ládikák, ott voltak az oldalán ráfestve a piros kehely, a női minőség, a női testnek, mint olyannak a befogadó
megtermékenyített állapota. Maga a kehely forma az egy őrző forma, mely megőrzi a teremtés energiáját, magába fogadja, és képes azt megtartani, megőrizni. Tehát ez egy ősi tudás volt egyébként a népművészetünk, a magyar népművészet hihetetlen mély tudással bír, rendelkezik, erről is fogok majd később egy kis videót készíteni. A vér, a nap, a termékenység színe, a piros, a vörös izzása, és azért is festették vörösre éppen ezeket a ládákat, mert hogy őrizték a tudást, tehát amit abba belehelyeztek, az is egy ilyen rítus volt, egy megmaradt rítusnak úgymond a kelléke, ami visszamaradt nekünk, hogy annak idején, én például álmodtam egyszer egy különleges dolgot, álmomban a világűr megnyílt, és különböző tojások potyogtak az égből bele a kezembe, és fehérek voltak, és én álmomban megfogtam őket, és mindegyiket egyesével szépen pirosra befestettem, kimentem el a határ szélére, a falu szélére, és ott egyesével beültettem őket, betemettem, és ezek a tojások fény lettek, ahol ott voltak, egy ilyen védelmi mezőt alkottak, és én akkor még nagyon fiatalka voltam, nem tudtam, hogy ez tulajdonképpen egy emlékezés volt, egy régi rítusra. Hát, hogy Egyiptomban is találtak már a szarkofágokban pirosra festett tojásokat, melyeket a papnők rituáléra használtak, és azért mondom, hogy a papnők és a nők, mert hogy a vörös szín teremtő ereje és a tojással való kommunikáció, megint a földre utalók, földanyával való szimbiózisba és kapcsolatteremtésnek eszköze volt. És ezt nagyon fontos volt, hogy tavasszal végezték. Milyen érdekes, hogy megmaradt, tehát ezt nem tudták kitörölni az emberiség mélyen beívott emlékezetébe, hogy fontos volt, hogy tavasszal történt a megújulást végző, teremtő bocsánat, szertartás, és ez azért kellett, hogy a Föld megújulhasson, az energiák kirobbanjanak, megújuljanak, tehát szimbiózisban voltak az emberek nagyon mélyen a Földdel, a rezgéseivel, a fákkal, a széllel, a tűzzel, a vízzel, ahogy áramlik, ahogy megárad tavasszal a víz is. Tehát az áradás idején voltak a nagyon nagy mágikus varázslatok, a rituálék, amiket a nőket készítettek, és igen, beleásták a földbe ezeket a tojásokat azért, hogy felvegyék a földdel a kapcsolatot, és amikor ott, amit mormoltak, amit varázsigét tulajdonképpen bűbájjal elhintettek a földbe, ezzel a termékenységet, amit kimondtak szót, azt megtermékenyítették. Tehát ez volt a szertartásnak a lényege, és ezeket a festett tulipános ládikákat a mai napig is szerintem olyan gyönyörűek, hogy tényleg nagy becsben kell őket tartani, akinek még van. Ezek erre emlékeztek, hogy régen belehelyeztek bizonyos tárgyakat azzal a személlyel kapcsolatban, akivel a varázslást folytatták, hogy az illető megtisztuljon, megújuljon, gyógyítólag hason rá mindaz az energia, ami ilyenkor kiárad a földből, mert hogy tavasszal bizony kiáradnak a hihetetlen nagy energiák, rezgések a föld teréből, és ehhez lehet kapcsolódni, de nagyon fontos hozzá a női minőség, tiszta papnői megélése. Most a harmadik festményem, az nekem személyes terem. Most talán nem tudom, nem látjátok, hogy milyen nagy ez a kép, de próbálom így átölelni. Ez egy pasztelfestmény, pasztelkrétával festettem, és miért olyan fontos ez nekem? A címe az, hogy szabadnak született. És nem véletlenül éppen egy női alakot festettem rá. A pasztel, hát az én nagy szerelmem, mert hogy a dédapám, aki szintén alkotó művész volt, ötvös és festőművész volt, a családom apai ágon Esztergomból származik, és a dédapám, ő egy esztergomi bencés főgimnáziumban volt rajztanár, csodálatos munkái voltak, ötvös munkái, egyébként most épp egy ilyen gyönyörű ötvös általa készített nyakék van a nyakomba, hogy vigyázzon rám, itt is itt legyen. Ő, amikor pasztellal festett, én annyira érzem őt, tehát amikor ő úgy festett, akkor szabad volt a lelke. Ő részt vett egyébként az esztergomi országzászló felállításában, neki nagyon fontos volt a haza.
a hazaszeretet és annak az egységben tartása. Most nekem is itt bennem is az van, hogy az igazi szeretet először is hazaszeretet belülről fakad, és ha ott te szabad vagy, akkor kívülre is ezt sugárzod. A pasztel egyébként egy olyan különleges technika nekem, ahol nem hibázhatsz. Ott azért nem hibázhatsz, mert nem a fejedből festesz. Tehát én például úgy festek, hogy engedem, hogy önmagam legyek, hogy vezessen az az erő, ami a dédapám felől jön, hogy fogja a kezem, és a szabadságban, amikor nem kell elrejtened önmagad, amikor önmagad lehetsz, amikor azt érzed, hogy a saját fényed áramlik, és nem kell elfojtanod, amikor a szívednek engeded, hogy megnyíljon, és nem vizsgálod felül az érzéseidet, nem akarod kontrollálni, nem akarod szabályokba, keretekbe illeszteni magad, hanem szabad vagy. Érezni akarsz. Puhán. Mint ahogy a porrétegek egymásra feszülnek, amikor alkotok, ahol egyik réteg a másikat átvedi. Ez egy átfedéses technika egyébként. És azért is nagyon imádom, mert ott annyira szabad lehetek. Az olajnál megvan az olajfestménynél, megvan az a sajátosság, hogyha véletlenül úgy érzem, hogy itt mélyebb árnyalat kell, vagy ott egy másik mozdulat kellett volna, akkor visszamegyek abba az állapotba, és akkor újra kezdem, letörlöm, és újra. Itt nincs. Itt folyamatosan egyfajta médiumi állapotba kell lenni, és ezt fent kell tartani addig, amíg az a kép készül, vagy addig a fázisig, amíg te azt mondod, hogy jó, most felállok, és akkor ebből az állapotból kijössz, egy kis szünetet tartasz, és újra vissza, és nem eshetsz ki belőle. Tehát én azért szeretem, ez egy nagyon erős médiumi felszabadító állapot, és ezzel a képpel azt akartam mondani, hogy bizony a nő nem csak életet ad, ez a 3 kép azt sugallja, hanem teremt. A női minőség egy mély, földkapcsolatú, teremtői minőség, ami azt jelenti, hogy egy a mindennel, egy a földdel, egy a teremtéssel, társteremtője. És a nők régen, a régi világokban bizony megtartók voltak, megtartották a közösséget, mert nem hierarchikus volt, hanem kapcsolati alapú. Mert a kapcsolat az, ami meggyógyítja a lelket, és a kapcsolat az, ami meg is tudja betegíteni. Tehát csak kapcsolaton, egészséges kapcsolatokon keresztül tudsz igazán meggyógyulni, és ez volt a papnőknek a feladata, hogy ezt az egészséges kapcsolatot fenntartsák a közösségen belül, és ez nagyon fontos, mert ha a közösségen belül minden egyén szeretet alapú kapcsolódásban van a másikkal, akkor ha valaki megbetegszik, akkor a másik, mivel egyek szimbiózisban vannak, hatnak egymásra, erősítik egymást, és egységessé válik az a közösség. Ahol széthúzás van, ahol ez a nem egészséges kapcsolati állapot van fönt, az bizony hanyatlik és megbetegszik. Tehát én azt gondolom, hogy a mai világban nagyon fontos, kulcsfontosságú a nők szerepe, és a nőknek a megtartó belső ereje, amit a festményeim sugároznak belőle. Egyébként, hogyha fölmentek a honlapomra, és ott a henigaleria.hu oldalon a rólam menüpontban megnyitjátok a Dédapám címét, akkor ott felugrik egy oldal, amiben igyekeztem azért úgy összeszedni azokat a munkáit, amit meg tudtok nézni, el tudtok mélyedni benne, az ötvös munkái, a gyönyörű pasztelképei, a misztikus ábrázolásai, tehát hihetetlen mély, vallásos, kultikus képekbe ment bele, és gyönyörű rajzai voltak, ott meg tudjátok nézni. Hát rólam is, vagy a képeket, amiket el tudtok mélyedni. Én nagyon szépen köszönöm nektek, hogy itt voltatok, hogy meghallgattatok, hogy befogadtátok azt, ami most én voltam. Legyen áldás rajtatok, és köszönöm, hogy vagytok. Sziasztok!